felemásra sikerült az Aquaese tavalyi szezonja. A nyíregyházi vízilabdások a vidékbajnokságokban, a különböző korcsoportokban, a középmezőnyben végeztek. Az országos bajnokságban pedig az első éves serdülő csapattal szerepelt az Aqua. A hamarosan kezdődő új idénynek dobogós reményekkel vág neki az együttes. Idén először lánycsapatot is indít a klub, az új szakákban szakmai támogatóként a budapesti UVS-e segíti a csapatot. Két hónapos kőkemény felkészülés áll mögöttünk. Az országos bajnokság alsóházában fogunk szerepelni gyermek és serdülő csapattal. Reményeim szerint minél előkelőbb helyen fogunk végezni, leginkább a serdülő csapatban. Érzem azt, hogy éremért is játszhatunk. Ezek mellett a vidékbajnokságban hagyományosan nagyon sok éve szereplünk. Ott 4 korosztályban is képviselni fogjuk a nyíregyházi vízilabdázást. Megkezdve a BB bajnokságtól, ami a legkisebbek számára szól, és egészen a serdülővel bezárólag 4 korosztályban próbálunk majd minél jobb helyezést elérni. Illetve ezek mellett még a területi bajnokság, az Észak-Keleti Liga küzdelmeikben is részt fogunk venni. Egyelőre úgy néz ki, hogy az egyesület történetében először tisztán lánycsapattal meglátjuk, hogy mire jutunk vele. A vízilabdások előrelépését nagyban segítheti a közeljövőben Nyíregyházán megépülő új úszoda. A távlati célok első körben a úszodaépítésnek a kihasználtságában rejlik. Szeretnénk, hogyha az új úszoda, amikor megépül, akkor már olyan tartalommal tudjuk majd feltölteni, ami a gyerekeknek a sportolási lehetőségét, és azon belül a versenyeztetését tudja szolgálni. És ahhoz már most el kell kezdeni az alapokat letenni, hogyha az új úszoda már kinyit, akkor ne kelljen még ezzel foglalatoskodni, hogy kik lesznek, akik majd ott fognak edzeni. Az Aquaese eddig elsősorban nevelő együttesként adott a magyar vízilabdázásnak ifjú tehetségeket. Azonban az új úszoda új lehetőségeket nyithat a klub életében. Így jövőbeli cél, hogy az egyesület ne csak neveljen, hanem megtartsa korosztályos játékosait, illetve később egy saját felnőtt csapatot indítson a bajnokságban.